csinos ninja jelölt a magyar Ninja Warrior 2018 pályán, ugyanis a német Ninja Warriorban ő döntős volt csapatban, ami Harmat Krisztiánunk, 26 éves fitness edző, parkúros, Bázelből, Svájcból érkezett hozzánk. A Team Ninja Warriorban sikerült második helyezetet elérnünk a csapatunkkal. Nálunk egy nő volt a csapatkapitány, az Arlene, ami nagyon durva a nő. Az összes nő közül, németek közül szerintem ő a legerősebb. Csapatban már voltam a Ninja Warrior csúcson, most meg egyedül fogom megoldani. Ú, de kíváncsiak vagyunk most. Hát igen, Németországban már több Ninja Warrior, és volt... Atya világ! Laza volt, mint a Rigaland. Hát az öt lépés kb. 3 másodperc alatt tette meg. A pálya második szakasza kb. 10 másodpercbe tellett. Hát, húha. Nem érem, hogy utoltunk, mondjuk a harmadik akadályon is, pedig azért elég tempósan haladunk. Hiszem benne, hogy a kötélcsapdánál utolérem őt, de nem azért, mert beleesett a vízbe. De figyelj, szerintem az Harmat Krisztián hátrafelé, nagy lendület. Ő hazajött most, nyert, oda néz. Olyan könnyedén érkezik, mint hogyha csak így rá kéne ugrani a kanapéra otthon, vagy nem tudom. Semmi, elképesztő idő. És ami az egészben nagyon durva, hogy nem látom, hogy fáradna. Hát, ugye ez elképesztő idővel jön ez a jó. Ezek szerint akkor egy nagyon-nagyon rutinos ninja, többfajta akadályt is kipróbáltál. Lehet érezni, hogy nem csak ügyes, erős, hogyan osztja be az energiát. Ja, profi ninja, elképesztő. Potenciális győztes. Harmat Krisztián, szerintem hazajött megnyerni az idei Ninja Warrior-t. Elképesztő idővel. Krisztián, csodálatos vagy. És már jön a rohan. Kevesebb, mint másfél perc alatt végigment az egész pályán! Milyen menet volt? Krisztián, gyere ide most őszintén! Figyelj, hát ez úgy tűnt, ez semmi nem volt neked. Ez tényleg, ez ennyire könnyedén megy neked? Hát hazudnék, ha azt mondanám, könnyedén ment, de már egy-kettő helyen, ilyen helyen voltam. Szóval kicsit ismerem, hogy kell a feszültséggel bánni. Meg... Hát, rutinos versenyző is vagy. Igen, bizony. We'll be right back.